Szóhi emberek, ez egy újabb Sprocket videó, és most egy nagyon fontos kérdéssel szeretnék kezdeni. Szóval, nektek, a magyar közönségnek mennyire lenne baj, hogyha angolul kezdenék el videókat gyártani? Ezzel az lenne a célom, hogy szélesebb közönséget tudjak magamnak varázsolni. Remélhetőleg, teszem hozzá. Mert ugyebár ezt a érthetetlen beszédet, amit magyarnak csúfolunk, nem mindenki érti, és, és a Sprocket videóim egyharmadát nem magyarok nézik, és kicsit növekszik ez az arány, szóval gondolom jobb döntés lenne átmenni angol nyelvű videókra, de hogyha a meglévő közönségem úgy dönt, hogy maradjon a videók nyelve magyar, akkor marad. És hogyha nem kapok kommentet, akkor azt ott úgy veszem, hogy tök mindegy, hogy milyen nyelven, csak legyen valami nézhető tartalom. Amit nem is tudom, hogy miért ezen a csatornán kerestek, de mindegy is. Kezdjünk is bele magába a videóba. Ahogy a címből ki lehetett deríteni, és aki játsza a játékot, az már tudja is, hogy kijött a nem hivatalos többágyús update. Szóval az előző videóban bemutatott Cerberus tankom most már teljes mértékben használható. Viszont, bökkenő, ez nem egy hivatalos update, és tele van bugokkal. Szóval, ha én megyek a crewhoz, akkor most valamilyen okból kifolyólag minden helyesen van megadva. Viszont a loader, specifikusan a loader az az, ami nem mindig kerül hozzácsatolásra. Ez alatt azt értem, hogy van, hogy a tank úgy spamnol le, hogy a loadernél ez a NaN van automatikusan berakva, és ez ugyebár nem egészen jó, de most sikeresen le tudtam hívni ezt a több tornyos tankot. Na hoppá. Itt valami nem stimmel. Itt most mindent kattintgatnom kell. Na hát ezt mondom, hát itt van egy kis bökkenő. Aha, nincsen berakva a 90 mm-es lőszer, pedig úgy mentettem el, hogy 90 mm-es lőszer legyen berakva a középső toronyba. Hát igen, nem hivatalos update, szóval bugos, és igazából ez a multigun update ez nagyon-nagyon gyerekcipőben jár, szóval nem is lehet mit mondani, de a játék készítője dolgozik mindenen, mindent kijavít meg sok jósággal ellát minket, és igazából a kedvességének köszönhetően van lehetőségünk kipróbálni a több ágyús tankokat. Egyébként már több mint egy hete kint van, de a 2 hetes videófeltöltési menetrendem az kicsit nem engedélyezi azt, hogy hamar tudjak mit kezdeni ezzel a update-tal. De hát jobb később, mint soha. És egyébként lehet tüzelési csoportokat berakni, és lehet váltogatni a kettő között. És természetesen lehet használni a kisebb ágyúkat is. Tudnak ölni, viszont nem a tankom nevét adják ki, hanem az, hogy environment. Hogyha megölök valakit, lehet látni is a jobb felső sarokban, environment megölte az ellenséges tankot. És mivel a játék nem úgy kezeli, hogy én ölöm meg a tankokat, ezért nem is kapok cigszalagot a lövegem végére, szóval igaz, van már 5 killem, de nem látszik meg. Viszont, hogyha 90 mm-es ágyút használom, akkor meglátszik, mert az a fő ágyú, az van beállítva fő ágyúnak. Ahogy látom, az egy tog. Na hoppá!
láttátok? Eltaláltam. Csak pont nem ment be. És nem is tudom, hogy mit csinál a bot, aki ugyanezzel a Cerberus tankkal van. Mindegy is, ez a tank ez elég jó ahhoz, hogy el tudjak bírni akármivel. Szóval most a 90 mm-es ágyút használom, és lássátok, van is egy cikkszalag a ágyúm csövének végén. És hát a 45 mm-es ágyúk, amik ezekben a mini tornyokban vannak, ezek nem elég erősek ahhoz, hogy egy togot ki tudjanak nyírni frontból. Szóval most kicsit rá vagyok kényszerítve arra, hogy a fő ágyúmat használjam, ami egy elég jó 90 mm-es ágyú. Ott is van a klónom. Egyébként majd meg lehet azt majd csinálni, hogy a minitornyok automatikusan AI által legyenek irányítva, de azt még azt hiszem nem lehet megcsinálni, vagy nem próbáltam. Oké, már csak egy tog van, és tudom nagyon pontosan, hogy hol van az az egy kibaszott tog. A map legszélén, leghátulján ott van beragadva, majd nézzétek meg, majd ha oda vágok. Igen, ott is van. Nem tud megmozdulni a retardált, mert botból van. Vagy valamiért pont ez az egyetlen spawn hely, ez olyan, hogy nem lehet kimozdulni. Ötletem sincs, hogy mi a gond, de amúgy nagyon sokat kellett ide vezetnem, és 45 km/h top sebességgel ez azért eltartott 1 percig. Több mint 1 percig, bocsánat. Szóval ja, lehet több ágyút használni. És ez nagyon meg. Viszont van néhány trükk, amit a több ágyús tankokkal meg lehet csinálni, és meg is szeretném mutatni, hogy ezek pontosan mik is lennének. Az első dolog, amit meg szeretnék mutatni, az nem lenne más, mint ez. Ahogy látható, ennek a masinának van tornya, tud forogni, tud felfele célozni, minden szép és jó. Na de, a trükk itt az, hogy a toronyban van egy oldalra fordított torony, aminek nincs megadva az, hogy meddig süllyedhet le, vagy meddig fordulhat el, iránytól függően, hogy fogalmazok. Szóval meg tudom csinálni ezt. Szóval végtelen ágyús süllyedés. Vagy hát maximum 179 fokos ágyús süllyedés. Mondjuk igazából 89 vagy 90 fokos ágyús süllyedés lehet a legmaximumabb, mert aztán csak felfele megyünk hátra. Hát ennek a filozófiájában nem szeretnék vele menni, mert megsülne az agyunk, mire kitaláljuk, hogy ez hogy működik. Szóval, igen, ez egy torony, ami egy toronyban van, csak elfordítva 90 fokban. És ezzel az a baj, hogyha elfordítom a fő tornyot, akkor az ágyú az a kurzoromat követi, és így elmozdul a fegyverpajzson belül, és ennek nem kéne megtörténnie, viszont nincs olyan beállítás, ami ezt megakadályozza, és hát file manipulációval meg lehet csinálni, hogy ez ne történjen meg, csak hát ez ilyen természetellenesnek tűnik nekem, hogy fájlokat manipuláljak, szóval inkább hozzászoktam ahhoz, hogy ezzel számolni kell. És az előbb bemutatott toronyban lévő vertikális torony ötletet tovább lehet vinni szétválós tornyokká. Szóval ez ugyanúgy két torony, csak az egyik el van fordítva 90 fokban és vertikálisan forog. Ennél sincs limit, mert nincs olyan lehetőség, hogy be lehessen állítani limitet, szóval ez így tud ilyen hülyességet is csinálni, viszont ez egy kibaszott szétválós torony. Ilyet a Sprocketban nem lehetett megcsinálni a több ágyús update-ig.
át lehetett csinálni szétválós tornyokat, mert eddig is volt lehetőség több torony lerakására, csak hát most, hogy van egy fegyverkezelő, ami a alsó részt tudja kezelni, és van fegyverkezelő, ami a felső részt tudja kezelni, így most már teljes mértékben működőképes szétválós tornyokat lehet csinálni lényegében. És ennek nagyon örülök, mert ilyen Frankenstein szörnyeket létre lehet hozni. Nagyon sok nézőt értem el a Scrap Mechanic tank tutorial videómmal, és ez a tank benne volt. Ez volt az első dolog, amit az emberek láttak abban a videóban, és ez a HGS MBT-6. Azt hiszem, hogy akkor még az volt a neve, de azóta átneveztem a tankjaimat, szóval ez már HGS 186. Szóval ezt megcsináltam a Sprocketban is. És ennek is ugyanúgy működik a ágyúja, mint a Scrap Mechanicban. Erről van egy pivot point. Ne kérdezzétek mi az magyarul, mert soha nem fogok rájönni. És abban mozog az ágyú, pont ugyanúgy, mint ahogy azt a Scrap Mechanicban csinálja. És hát ezt a tankot alapból szeretem, mivel nagyon eltaláltam a saját ízlésemet design tekintetből. Hát nem is tudom, hogy ennek a mondatnak mennyi értelme volt, vagy nem volt, de a fejemben értelmes mondat volt. De működik. Teljes mértékben egy működőképes design. És egy 155 mm-es ágyúja van, ami a Scrap Mechanicban a large canisternek a megfelelője lenne. Szóval fogjuk rá, hogy ez egy large canistert kilövő ágyú. Ja. És ennek a HGS 186-nak van egy felturbózott verziója is. Szóval annyit tettem vele, hogy kicsit felpáncéloztam, és 69 tonnáról 95 tonnára nőtt a súlya. Viszont jól néz ki. Van aktív védelmi rendszere is, Active Protection System, APS, ki hogy akarja ezt hívni. Vannak ERA panelok a tank oldalán, frontján. Igen, van Cage Armor is, minden tankról fog kellene mondani. Van NERA páncél is a tank oldalán, ami Non-Explosive Reactive Armor. Van Smoke Launcher, igen. Pontosan, van Mine Plow, ahogy lehet látni. És vannak a tankon több helyen elszórva APS érzékelők, amik bemérik a érkező heat rakétákat, amiket majd az APS ki tud lönni. Szóval, ja, ez egy hihetetlenül felturbózott verziója a HGS 186-nak, és a Sprocket Discord szerveren le is tölthető, és hogyha beírjátok a Discord keresőbe azt, hogy Pangolin, akkor azonnal ki fogja dobni valószínűleg. Szóval, ja, ezzel is fogok elköszönni. Ezt a tankot túlságosan szeretem ahhoz, hogy ezt a lehetőséget kihagyjam. De komolyan, valamiért ez a konkrét tank, ez a HGS 186, ez valamiért nagyon a szívemhez nőtt, nagyon tetszik, ahogy kinéz, valamilyen okból kifolyólag. De hát nem lehet mit kezdeni, ez ellen ilyen az ízlés. Szóval ennyi is volt ez a videó, ha tetszett dislike, ha nem dislike, aki akar le is iratkozhat. Csőztök!